Halló! Sziasztok, ez itt a Most Power. A mai videóban a MÁV-nak az első osztályú prémium szolgáltatását fogjuk kipróbálni. Elég hosszú út vár ránk, az igazság. Győrtől egészen Szegedig fogunk vonatozni. Kétszer is át kell szállnunk, egyszer Kelenföldön, egyszer meg Kőbányán, és az lesz majd a második átszállásunk után a prémium shit. Szervusztok! Ült mellettem egy csávó, aki akkora volt, mint egy tank, és így egy órás útból ilyen 3-4 órán keresztül mentszertaktikát volt, és így járt az egész utat. Hányasról fogunk menni? 10-esről megy a vonat. Akkor menjünk oda. Akkor go 10-es. Hol gyorsabb? Miért futni? Hát ez nagyon égő. Jaj, Kőbánya! Most konkrétan egymás után utazunk a legbasic-ebb vonattal, meg a legfullosabb. Ez a legbasic, nem ez a legszarabb. Ez csak a basic. Jaj, tényleg, ez a default vonat. Ja. Új, itt van a izé, hogy itt jó étvágyat. Jó van. Majd jövünk a kőbányai rétinggel mindjárt, sziasztok. Mondtál egy kicsit, ezt fogd, de ezt meg nekem. És most basztad le a lépcsőről, és gurult vagy egy 10 méteren. Rohadjak meg, amúgy ez nem keserű, mint az állat. Nem a legjobb, de amúgy édes inkább. Balatonlelle, Balatonlán. Nem tudom. Ez az? Jaj, tessék! Most Marc, nem jössz. Itt vagyunk. Várjál már. Itt vagyunk. Anyád. Ez egész kellemes. De gyerekek, itt az a légy, a Marci. Hello. Na, mit lehet itt csinálni? Várjál. Én már állítom. Ez micsoda? One touchpad. Aha. De ez mit állít? A fényeket? Betöri a lábamat. Hőmérséklet. Csináljunk meleget? Ne, hideget inkább. Így ilyen midet? Figyelj. Beletöri a lábamat az övébe. De nézd, a lámpa. Vallató fény. Mi van, tesike, meg ebédelsz? Hát ilyen környezetben. Az nem rossz. Ott nincs. Ezt hol találtátok meg? Itt van neked. Itt benyúlsz alá. Nem, nézd, ott a fogadjuk. Előre húzni, erre. Ott a fogadjuk. Ja? Anyád. Azaz. Úristen. És van külön képernyő, kiírja, hogy hol a faszban vagyunk. Van kuka, ez nem tudom. Lerakhatom a telefonon, de nélkül, hogy elrepülne. Beszarás. Nézzük már meg ezt a teát, meg a kávét. Ja, iszunk egy kávét. Azon menjünk ma. Gyere. Szépen sorba állhatok. Nem, vigyázzatok. Menj, jöjj. Mit kértél, haló? Forró csokoládét Ó, én is amúgy. Ingyen van. Vágod? Hát gyerekek, hát ez nagyon komoly cuccot intéztünk mi. Na most egy kicsit itt körbe mutogatom egyébként, pillanat. Tehát itt bejössz. És amúgy ilyen nagyon kis baba itt minden egyébként. És tartó minden. Kiírja külön nekünk csak itt speciálba, hogy hova megyünk. Na már hát várjál, ez nem mindegy. Az még most mindjárt lesz forró csokink. Úgy szerintem ez full megérős. Plusz 2000 forintot ráfizetünk. Ilyen körülmények között utazni, az elég jó. Munkárum úgy merre van. Balázs mit Szia Marci! Szia Balint. Gyerekek, free forró csoki. meg kávé, meg minden itt Jön itt most a Tryon Hall. Várjál, megkanalazzam róla ezt. Kanalazdi. Én. Nem jó. Menjetek mindig MÁV Premiummal, ha van. Jó? 2000 most megmondom. a drágám. Léci MÁV Premium kollaboly. Bazd meg! Van az ablaknyitó. Ahhoz is van valami gomb. Mennyivel megyünk? 86 kilométer, 85 kilométer. 84. Csak úgy süvítünk. 82.
Hát csak bassza meg, hogy az... nem érdekel most. Hát egy... Leégeti ez szar. De olyan forró, nem tudom. Kurva forró. Én tudok amúgy. inni, várja. Láthatjátok, ilyen biznisz lesz. Business. Várjál, figyelj. Buzi lesz. Ja, hogy ezt itt kell Ott kell bekapcsolni. Úgy megvallatlak Föltem a titeket. Jó étvágyat, Mence. Jöjjt fel mind a kettőtöknek. Köszi. Köszi. Jó étvágyat, Barci. Feleresztem, hogy jobban látszódjon. Ne. Nem lett sokkal jobb már, hogy És hol látjuk a bokrokat. Kurva szép. szép. Ilyet otthon nem látsz.